Sziasztok oroszlánok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban egy újfajta kirakást hoztam, remélem, hogy tetszeni fog. Ez igazán az elveszett kapcsolatokat vizsgálja meg, tehát ha van olyan személy az életedbe, akivel megszakadt a kapcsolatot, szakítottatok, akkor ez a kirakás neked szól. Megnézzük a kapcsolat fő témáját, megnézzük, hogy mi volt a kapcsolatnak a célja az életedben, miért szakadt meg a kapcsolat, valamint, hogy újra egyesülhettek-e. De mielőtt belekezdjünk, mint mindig ez egy általános kirakás, így figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak, és engedd el a többit. Tehát a holdkártyákból igazán 2 lap jött ki, amikor kevertem a paklit. Az első az a fogyóhold, az, ami arról szól, hogy mi az, amit el kell engedni. Valamint a növekvő hold, ami jelzi azt, hogy az energia növekszik. Tehát ha megnéz ez a 2 kártya, 2 ellentétes dolgot mond. Egyrészt jelzi azt, hogy polarizált volt a kapcsolat, tehát ellentétes energiátok volt. Az egyik ugye a növekvő, a másik a csökkenő hold, a férfi és a női energia. Itt igazán az alapi nemi dolgok azok teljesen mindegy, de valaki nagyon a férfi energiát hozta, a másik pedig egy nagyon nőies energiát. És igazán, tehát ez a tipikusan az ellentétek vonzzák egymást energia, amit én ezekből a lapokból látok. De nagyon fontos az, hogy itt igazán van valami dinamikus pont, amikor a dolgok megváltozhatnak. De valamit el kell engedni ahhoz. Lehet, hogy a bántalmakat, a sérelmeket, elvárásokat, az illúziót, a kontrollt, bármit. Tehát gondolj arra, hogy egyszerűen neked kell tudni jobban, hogy mi az, amit el kell engedni. Mert ha elengedted ezt a dolgot, akkor az lehetőséget ad arra, hogy előrehaladás legyen. És az energia úgymond fokozódni fog. De előtte el kell engedni valamit. Nézzük meg, hogy mit mond a taró. Az első lapja a kirakásodnak, ami a kapcsolat célját szól, az a botok 8-as. Tehát ez a botok 8-as, ez az egyik leggyorsabban mozgó lap. Jelzi azt, hogy ez a kapcsolat villámgyorsan alakult ki. Volt benne szenvedély, vonzalom, erős kommunikáció. Ez az az energia, amikor ugye Kupidó belép az életünkbe, és teljesen levesz minket a lábunkról. Tehát itt nagyon alapvetően, nagyon gyorsan történtek a dolgok, és igazán ennek a kapcsolatnak az volt a célja, hogy felrázzon téged, mozgásba hozzon. Lehet, hogy igazán az volt a célja, hogy kihozzon téged a érzelmi komfortzónádból, és ezért volt ez nagyon intenzív, sorszerű találkozás, ami nagyon nagy lelkesedést, érzelmeket, nagyon gyors érzelmeket hozott. Lehet, hogy akár egy utazáson történt ez az egész kapcsolat. Tehát a következő lap az, hogy mi törte meg a kapcsolatot. Nagyon érdekes, hogy itt a Kejhek 2-es van, ami alapjába véve a lélektársi energiáról szól, ami azt mondja, hogy valószínűleg ez egy nagyon szoros kötelék volt. Lehet, hogy az egymás kiegészítő vagytok, ugye ezek az ellentétek vonzzák egymást, erről beszéltük. De lehet, hogy ami az áldás volt ebbe, az igazán egy átokként is megjelent, mert lehet, hogy ez volt a nehézség, hogy túlságosan gyorsan vonzottátok egymást, és emiatt az érzelmi egyensúly felborult. Mert igazán volt benne szeretet, volt benne elkötelezettség, de valaki még nem állt készen. Valaki még nem állt készen arra, hogy teljesen elkötelezze magát, mert a kapcsolat egyszerűen túl intenzív volt. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a vége, lesz-e lehetőség arra, hogy újra összejöjjetek, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzett, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. És persze ne feledkezz el a kommentekről. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, és nézzük meg, hogy mi várható. Tehát itt
Végkimenetnek a kardok 2-es jött ki. Tehát itt ugye nagyon sok 2-es van, tehát itt jelzi ezt a kapcsolat, az egyensúlyt ilyen szempontból. De igazán, ami ebből kijön az, hogy a jövő még nincs teljesen eldöntve, mert ez a döntésképtelenségnek alapja. Tehát igazán valaki blokkolja az érzelmeit, valaki blokkolja és védi a szívét, mert nem akar szembenézni valamilyen döntéssel. Tehát ez egy ilyen nagyon stagnáló energia, amikor a tűzszünet van, tehát amikor van valami konfliktus, ez a tűzszünetnek a tipikus esete. Tehát nem zárult le teljesen, de nincs nyitva az út, úgymond. Mert a szív útja el van zárva az elmével, tehát itt nagyon fontos munkát kell végezni, hogy odafigyeljetek a megérzéseitekre, a belső hangotokra. Aztán a pakli alján pedig a diadal szekér van, ami a siker és az előrehaladásnak alapja. Tehát jelzi azt, hogy igazán a tudat alatt itt van lehetőség arra, hogy előre haladjon ez a kapcsolat. Ha meg akarod gyógyítani ezt a történetet, akkor te tudod irányítani ezt. De nem érzelmi sodródással, hanem olyan tudatos választással. Mert ez a kártya azt mondja, ha bátor vagy, tisztán látsz, és igazán akarod is, akkor bármit elérhetsz. Még akár egy új kezdetet is, és magatok mögött tudjátok hagyni a nehézségeket. Tehát itt nagyon fontos az, ahhoz, hogyha újra akarjátok kezdeni, hogy dolgozzatok azokon a problémákon, azok a szívbeli blokkokon, ami miatt igazán megszakadt a kapcsolat. Mert láthatod itt, hogy itt igazán egy olyan kapcsolatról van szó, aminek nagyon harmonikus lehet, de ez a oda-vissza 2 kártyán is, 3 kártyán is megjelenik, úgymond, meg a gyorsaság is. Tehát lehet, hogy ha újra összejöttök, akkor egy kicsit le kell lassítani. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.